Úristen, most már tudom, hogy miért volt ez az érthetetlen húzd meg, erezd meg napok óta. Féltél, hogy nem akarom a gyereket? Miért sírsz, drágám? Hogy gondoltad? Mondanék én valaha is nemet? Hagyd abba! Drágám... Ne hagyd abba, más is van még! Julia, mi lehet még? Nagyon szépen kérlek, mondd el, hogy mi van. Julia, kérlek! Szólj egy szót, nem tudod, milyen szörnyű így. Tudom. Igazad van. Igazad van, beszélnünk kell. Julia, már nem szeretsz? Van valaki más? Nincs. Hát akkor... Menjünk fel. Julia, mi van? Azt, hogy te olyan jó vagy. Nemes lelkű. Nem tudod, milyen az emberi gonoszság. Nem lesz soha senki más. Én annyira szeretlek. Menjünk föl.